akkor jövünk tovább az előső vonalon, ugye? Ott tartottunk, hogy AIIS, tehát előső, alsó csípőtő is ott lesz, igen. Itt is mutatom, itt a másik oldalon, ő az. És akkor furcsa mód, az előső vonal az nem itt fog folytatódni, tehát nem minden fog fölfelé menni, hanem szépen eljövünk ide a szeméremcsonton keresztül, a szeméremcsont legelejére. Ugye itt van ez a pubic symphysis-nek hívott dolog, szeméremcsonti szimfízis, ilyen izület van ott, porckoronggal. És ugye itt fog tapadni nekünk az egyenes hasizom. Ugye így van. Ott fog tapadni ugye a szeméremcsontok, mindkét szeméremcsont belső oldalán, tehát gyere nyugodtan ott be. Igen. Mellesleg hozzáteszünk, hogy egyébként ez a medencefenékből jön kifelé, tehát a szövet maga, tehát a faszcia, az a medencefenék fasciája folytonos, és abban lesz majd a szeméremcsonttól fölfelé bordakosárig az egyenes hasizom. Rectus abdominis. Jó? És akkor jössz fölfelé, és akkor szépen megpróbálod kapni a bordakosarat, így van. És akkor ugye az egyenes hasizom az szépen ide fog jönni, és ugye mindig kihangsúlyozzuk, hogy az 5. bordára tapad, ugye 1, 2, 3, 4, 5. bordára tapad. Miért az 5. bordára tapad? Mert az az első fix borda, ami a szegcsonthoz tapad, a 6-tól lefelé azok mind bordapolcosan tapadnak majd egymáshoz. Tehát az 5. borda az, amelyik fix, ami elbírja ezt a erőhatást, ami itt a medence meg a bordakosság között ki tud alakulni. Gyakorlatilag egy fix tartást az így biztosít a medence és a bordakosság között. Hát, hogy fixnek nem nevezném, inkább azt mondom, hogy ilyen nagy szabadságot ad. Tehát itt fix, tehát ez a csontos rész, az 5. borda az fix, a szeméremcsont az nagyon fix, tehát ez nagyon erős, és a kettő között ugye minél nagyobb, ugye itt a lumbális szakasz van gerinc témában közötte, tehát a lumbális szakaszon elég nagy mozgásokat kell tudni végrehajtani, illetve a bordakosár és a medence hát mindenféle mozgást tud, oldalra hajlásokat, előre-hátra hajlásokat, csavarodásokat tud csinálni, úgyhogy ezt az egyenes hasizomnak el kell követnie. És akkor hogy van megcsinálva az egyenes hasizom? Ugye be van írdalva, amit láthatunk minden anatómia az vagy könyvben, hogy nem ilyen egyenes hosszú rostjai vannak, hanem mindenhol, 4 helyen egyébként, ilyen keresztirányú inszalagokkal van megspékelve, ami arra jó, ugye, hogy hát jobban tud mozogni, jobban tud alkalmazkodni az említett mozgásokhoz. De amikor az atlaszokból ilyen képeket lehet látni, akkor gyakorlatilag ezek definiálják a hasat, ezek választják el. Amikor ugye látod a kockákat, és akkor a közte lévő vonalak, hogy vannak a kockák, ezek azok, amit mutattam, ezek definiálják külön a kockákat. A kockás has, ugye ez ebből adódik, hogy jól megerősítjük az egyenes hasizmot, és akkor szépen kilátszanak ezek a beírdalások, azok fogják csinálni a kockákat. Ja. Ugye amikor nézzük a kockás hasat, akkor ugye 6-ot látunk, tehát 6 kockát látunk. Azért látunk 6 kockát, mert a bordakosár és a köldök között az egyenes hasizom az a legfelszínibb szövet, izom. De a köldöknél vált és bekúszik legalulra, tehát legmélyebb lesz. Ezért az alsó kockákat már nem látjuk, mert ott a feldehasizmok azok eltakarják. Tehát ez 6, ugye six-packs-nek hívják angolul, tehát a kockás has az a six-packs, az 6 darabból áll, de igazából a köldök alatt is van még 2 kocka, ami nem látszik. Szóval akkor, ha felette hasizmot, akkor azt már takarásban. Így van, a köldök alatt az legmélyebb szövet lesz, hasfal. Ja, és akkor itt jövünk fölfelé, ahol van a kezed, és akkor szegcsont. Az szegcsontnak hát nem csak a csonthártya, hanem azon van egy, itt mutatom rajtad, azon van egy mozgathatóbb valami szövetféleség, az fog felvezetni innen az 5. bordáról egészen
ugye szegcsonti, kulcsonti ízületig. Oké, kulcsontok jönnek itt ki, gyere fölfelé, tehát ide ér a kulcsontig, és akkor innen a kulcsont szegcsonti ízülettől fog jönni majd a felvitt centrizom két feje. Igen. És akkor ez meg hova megy? A fej viccentők azok itt innen ebbe az irányba jönnek ide a fül mögé. Igen. Gyönyörű neve van. Latinul sternocleidos mastoid. Tehát a sternocleido, tehát a sterno az ugye a sternum, tehát a szegcsont, Igen. a klavikula. Igen. És akkor innen fog, mert annak a fejei azok ide csatlakoznak, innen fognak menni a mastoid processzusra, vagyis a csecsemőlányra, ami itt van hátul a fül mögött. És akkor ez köti össze ugye a kulcsonttal meg a szegcsonttal. És akkor annyi van, még ültessük fel a kis barátunkat, ezt mutassuk azért be, mert ez fontos, hogyha, Igen. tehát hogy ide fog feljönni a fejviccentő izom, ugye itt fog tapadni, és ennek az az érdekessége, elfordítom a fejét, hogy minden két oldalon ide tapad. És a szövet az itt nem ér véget, hanem a koponya hátsó részén, vagy felén, az occipüton keresztül, tehát a nyakszirti csonton keresztül a két fejviccentő izom az össze van kötve. Van egy ilyen erővonal itt a fej hátsó részén. Tehát mutatom itt rajtad is, itt mint egy ilyen sál, ezek így össze vannak kötve. Tehát amikor itt dolgozunk például a nyakszirti alatti izmokkal, akkor simán meg lehet ezt nézni, hogy itt is a két fejviccentő izomnak valóban van-e érezhető erővonala, hogy a kettőt összeköti. Ugye miért érdekes ez? Mert ugye a fejviccentő izom nem csak fejviccent, hanem tud csavarni is, és minden csavarásnál ez a keresztirányú szövet, vagy erővonal, az mindig erősebb lesz, meg mélyebb, meg feszesebb. Jó? És akkor ez az érdekes, ugye, hogy az erős vonal az itt hátul ér véget. Hát igen. De hát valahol kell találkozni. Hát itt találkoznak így. Szóval még egyszer gyorsan nézzük végig, maradj egy ülve. És akkor tibialis anterior, sípcsont előtti izom, lábúj feszítő izmok itt a szerkaposcsont előtt, utána térkalácsnak az inszalagja, vaskos izmok, egyenes combizom, ide az alulsó előső sípőtövisre, és akkor innen szépen átsiklunk a szeméremcsontokhoz, ahonnan az egyenes hasizom jön felfelé a szegcsontra, szegcsont csatlakozik a kulcsontokhoz, és akkor innen a fejviccentő izmok fognak felvezetni a fejre, fejhátuljára, és akkor így összekötve.